Igaz? Jó lesz. Yes sir, sziasztok srácok! Benővel majd hátedzést fogtok látni. Bár nem az elejétől, mert hát már egy gyakorlatot letudtunk. Ja, már letudtunk, és most azért látjátok így a videót, mert egyébként újítottunk, új kamera meg minden. És most jön az utolsó szettem a második gyakorlatból. ja, én meg közben láthattok engemet. Megváltozott a hajam, egy kicsit szőke lettem, meg ilyesmi. Öcskös azóta kipattintotta magát még jobban. 76,5 kilóval csinálja a gyerek. Nézzétek azt a komoly hátat, kérem szépen. Engem meg láthattok googolni. Kicsit furcsa egyébként ez, hogy így közben beszélek, meg ő meg csinálja a gyakorlatot. De hát ez van. Valakinek szenvedni kell. Úristen, kérem egy véleményt mondjon. Hát az ereim azok itt szétpattannak, nem tudom, látszik, de... Hol? Azt a mindenit. Tiszta vörös vagyok, de Az a tetkó, ez az egyik kedvenc gépem, amúgy a hátazásról van szó. Annyi a különbség, hogy a Benny az egy 50 kilóval többet csinálja, mint én. Nem is, Kurva anyád. ez kamu. Szóval ezek vannak. Na, a kis testvéremnek az utolsó szettje ebből a gyakorlatból. Ezt úgy nem tudom, szeretném megmutatni, hogy azért elmegy a comba a gyerek. 103 meg még plusz 10 kiló, amit még ott rávágtunk. Ha jó, abban azért gurtnival nekem is mennek anyádat. Utána megpróbáljuk. Majd ezt akkor kivágjuk. Mennyire nem fogjuk kivágni. Nem, Ja. de mindegy. Nyomjad farsz. Basszájba. Azaz, van még benned. Igen. Gyere fasz. Szép. Plusz. Az ott plusz 10-es azért rajta van. Gratulálok, öcsi. Viszont még mindig be van szorulva a levegő komoly szinteken. Uram, kérem prezentálja, hogy most ez a gép, ez így mi lesz, hogy lesz, mind lesz. A két lábunkat, az egyiket ide rakjuk, a Igen. másikat meg ide. Aha. Leülünk, megfogjuk a két kart. De amúgy egyszerűbb lenne, hogyha leülni és... Azt mondjuk, hogy prezentáljam, először szóba kell. Majd utána majd gyakorlódva is, jó? Ne legyél olyan, mint egy nő. Hopp, Aha, ezért oké. megnincsenek a kommentek. Remélem, geci. Igen. Leülsz, egyik lábadat ide teszed, kihúzod, másik lábadat ide, az ujjadat ide teszed, és húzzon maradsz. És akkor igazából ennyi az egész gyakorlat. Tehát itt csak így húzod. Aha. Elfelejtettem számolni, szóval... Szóval még egy 20-at belenyomok. Nem? Akkor is. Mikor rakunk rá súlyt? Ja, jó. Köszönjük 60 szépen. kilón, ez nem elég. Kösz. Most a bolond gyerek fogja prezentálni itt a dolgokat. Ugyebár. Azt a minden. Hű. Az a hát, kérem szépen. Azt mondta, a következő szettet félmeztelenül fogja csinálni. Nem hallottatok semmit belőle, szóval azt mondta, hogy ilyen nagyon várja már. Na mindegy is. Milyen komolyan csinálja a gyerek. Azt a mindenit. Csak a side profile, meg minden, ugyebár. Nagyon jó. A hülye állat elkezdte, bazd meg ezt. Annyit látok, hogy ezt is mindjárt kimaxolja. Ez fasz, gyönyörű. Very nice. Good job. Thank you. Azt hittem más mondasz. De nehéz lesz.
Csináljad meg, különben nem jön a tipmixed. Utolsóan már nagyon betű volt. Nem baj ez. Ezért fog jönni a mixed, nem? Testvérem. Remélem. Te mixes kutya. Na, itt vagyunk a következő gyakorlattal, ami nem más, mint... Facebook. Oké. Ja, azt jelenti, hogy bár, homlokhoz Yes, sir. szépen. És ezt szuper csináljuk, figyeljetek. Másik gyakorlat a superset, ami nem más, mint... Ez csukjára. Aha. Ez faszom lesz. Úristen, nézzétek azt az Adonis testet. Azt a hátsó vállat. Azt a hátat. Azt a frissen vágott hajat. Ennyire bepromózni életemben nem Azt a mosolyt nézzétek az arcán. Azt a gótítet. Apám. Óvatosan. Szegény gyereknek a nyaka le van sérülve, aztán nem kéne még jobban. Csinál szépen lassan úgy. Nézzétek azt a cipőt. Azt a mindenit. Bolond Nike. What are those? Jó van. Mondanám, hogy nézzétek azt a csukját, csak nem lehet most látni jelenleg. Na mindegy is. Lényeg, hogy jól megy. Most amúgy jobb annyira nem fáj. Már szenvedtem vele 2 hetet, nagyjából. Nem masszíroztál meg, ugye? Ja, elnézést kérek. Meghagyjuk. Majd masszírozlak mindenhogy meg. Ja, hoppá, na mindegy, ezt majd kivágjuk, vagy nem. Na mindegy. Vágtál nyárján már kisként. Szettek között nálunk az van, hogy jelenleg az öcskes. az nem pihen, hanem az tipmixet nézi. Na mindegy is, ugye nálunk így telnek el a pihenő időszakok. Kis 2 szett között. Öcskes nézi a tipmixet. Lelkizni is. Persze, szoktuk mondani, hogy most ki mit csinált, meg ilyesmi. Hol basztál a múltját, hol nem. Aztán, nem? Hát igen, nagyjából így szoktuk kinézni amúgy. Ja, ennél jobb pre-workout nem kell egyébként az életbe. Visszagondolsz a múltadra, mit hol basztál el. Én akkor, amikor találkoztam vele először szerintem. Azóta csak így lejtő. Hát a bazd meg eléggé alacsony, vagy annál lentebb már nem tudsz menni. Hát de látod, hogy mégis. Bazd meg. Ezért te vagy a hibás. Melyek a gyámhatóságra neked annyi haver? Még én vagyok a hibás el. Akkora nagy magyara voltam még, amikor megismertelek, most meg már milyen ember lettem. Nem Mit az műveltél a belőlem? hibás, hanem te. Hát ez az. Te vagy a hibás, baszom a szádat, nem én. Nagy illedelmes kis magyar kisfiú voltam, meg minden, azt most meg... Mikor volt az már? Mi az, hogy mikor volt? Ki emlékszik arra? Ó, anyu. Ratyi volt a napja is. Vagyok a Ratyi, azt így néz ki a gyerek. Dik, mi van? Amúgy semmi. Tehát, hogy Oda gyúrtak látod, valamit? Semmi. Hát igen, látom. Na most... Új gyakorlat? De mindegy, nem jó, hogy csináljuk. Nincsen pihenőidő. De sietésben vagyunk, kis szuperszettet betoljuk a bicepset. Kis egyszerű kébökör, hangolosan. Aha. Király. Akkor már le is tudom a szettemet. Nem csak 2-ben emelek, csak hogy jó legyen. Utána megyünk hammer curl-be. Róppal. Ha már kinyitjuk a bicepsünket azzal, akkor nyírjuk ki még ezzel is a hosszú fejet, azzal meg a rövid fejet nyírtuk ki. És akkor most látni fogjátok vágás nélkül, hogy ez egy sem fog szenvedni. Miért nem akarod? Nincs olyan, hogy innen most kilépek. Nincs. Kilépek a világból. Nincsen. Csináld a snűszi fekért. A stádér.
to Ádi. Shout out to Ádi. Inside joke, ugyebár. Eddig könnyű. Már nem. Az ott már kar, kérem szépen. Ott már be van durranva. Azt a mindenit. Azt a mindenit. Kérem szépen. Hopp, szuperszedbe már egyből megy a következő. Jó volt? Jó volt? Igen, nagyon jó volt. Nagyon jó. A gyerek meghalt. Most a tacsot kivágom, gyors. Várjunk, azt kivágom. Na, kövi gyakorlat. Most megint bicepszezni fogunk, ahogy látom. Hát, mivel végén vagyunk, hát Igen. bicepszezünk, ezért. Hát ez egyébként így nagyon könnyű, de mindegy. Aha. Jó, meg örülök, neked könnyű. Hát most ez van. Akkor lényegében az az egyik. És akkor majd jövünk még a kövikkel. Meg is érkeztünk. Most is kössön a sor. Vagy jó lesz neki ez a súly, vagy lentebb kell venni. Majd kiderül egyébként. Majd kiderül. Az jó. Azok a komoly bicepszek, kérem szépen. Kurva szádat, ezt rángattad. Aha. Én meg küzdök vele. Hát most van ez így. Gyenge szó vagyok, bazd meg. Nem, csak törpe. Húsba. Megfigyelhetjük, hogy szuperszedbe csináljuk a gyakorlatokat. Széles lehúzás. Öcsköse. Tökéletes a forma. Csak úgy, mint a gyerek is. Telefonszámja 06, faszom tudja mennyi. Majd bedobom ide valahova az instáját. Vagy faszom tudja miért. Valamit, biztos, bedobok. Egy-két szanaxot. Ja, mi? Na mindegy. Tiszta büszke vagyok rá. Olyan hamar felnőnek. Emlékszem, hogy még pár hónappal ezelőtt. Igen, mi volt már ezelőtt? Milyen ügyes volt akkor is, és most milyen súlyokkal edz. Egy igazi barát vagy. Igaz. Ezzel azt akarom mondani, hogy elérkeztünk az edzés végéhez. És most jön a szauna, ugyebár. Jól megérdemelt, amúgy ezt én különösképp szoktam élvezni, mert egy korábbi nyaralásunk során rászoktunk. Szerintem mondhatom azt, hogy akkor rászoktunk, meg Igen. közös strandolások által, úgyhogy nagyon imádjuk ezt az edzőtermet, mert ez egy plusz olyan szolgáltatás, ami Hozzájár a bérlethez. így van. Úgyhogy ezt előszeretettel szoktuk használni. Aztán amúgy a izét is leprogolhatnánk a nézőknek, esetleg majd amikor menjünk fürdőbe. Igen. Az is nagyon brutál Menni szép fogunk lesz. fürdőbe. Néztem, a Romcsiba megyünk Azt közösen. kapom születésnapomra. Igen, meg még valami mást. Az egy sütemény, miért félreértenénk itt a buziskodás, meg lehet, hogy majd ott azt a kis ezt is kapja egy kicsit, de mindegy. De egyébként, ja, itt azt nem mondom el, hogy hova járunk edzeni, mert nem szeretném, hogy Secret. itt az emberek ide járjanak sokan, és akkor így elvegyék előnünk a szaunázási helyet, meg a gépeket, meg ilyesmit, szóval az így titok marad. Csak úgy mondom, hogy itt azért, nem kell ide jönni. Csak a főnök meg ne hallja ezt, már akkor különben nyakamat tekeri. De mindig remélem, hogy fog rátalálni a TikTok fiókomra. Vonatkozik ezt csak abban nem mondta én. Itt majd lesz egy cenzúra a névvel kapcsolatban, hogy ne jöjjünk rá, hogy kinek a nevét mondta az eső, majd azt kisípolom, na mindegy is egyébként. De köszönjük a figyelmet, eléggé sok idő telt el az előző vlog óta, főleg a közös vlogunk óta.
azóta mind a ketten szőkék lettünk, rövid lett a hajam. Én mentálisan nem, az öcskös az igen, de azt gondolom, hogy már feltűnt, tehát Persze én mentálisan is szőke vagyok, tehát egyértelmű, ugye. Szőke vagyok, kék a szemem, várom az ajánlatokat. tényleg köszönjük srácok a figyelmet. Nem tudom, esetleg lehet, hogy még az utána lévő helyre, ahol megyünk, abban még valamit mutatunk. De hogyha nem történik meg, akkor reméljük, hogy legközelebb is minket választatok, és majd jelentkezünk. Igen, és reméljük az Goodbye, öcskösnek guys. jön a tipmixe. Goodbye. Yes, sir.